Látványosan előre törtek a Vasas Kubala Akadémia csapatai az utánpótlás labdarúgó bajnokságokban. Az előző évadban a középmezőnyhöz tartoztak, most viszont U19-es és U16-os együttesük is az aranyért küzd, miközben az U17-esek számára sem elérhetetlen a dobogó. Ráadásul az alsóbb korosztályokban, U13-ban és U12-ben is remekelnek az angyalföldi gyerekek. Vajon mi változott az utóbbi időben a Fáy utcában? Alapvetően azt gondolom, hogy ezzel a kérdéssel kapcsolatban nagyon sokaknak, a Vasasnak a jelenlegi státusza az, ami beugrik, hiszen mostanában a nevünk az elsősorban a profi játékosaink kapcsán, illetve az NB1-be történő feljutás kapcsán forog, és ugye, hogyha a Vasas nevét említjük, akkor a Fecesinek, Radónak és a többi aktuálisan igazolt profi játékosnak a neve ugrik be, általában a sportot szerető közvéleménynek, de én úgy gondolom, hogy a Vasasnak az akadémiája mellett sem mehetünk el szó nélkül, és talán az a történet, amit mostanában a közvélemény Vasas projektként szokott apostrofálni, az nem feltétlenül a felnőtt csapatnak az egy évvel ezelőtti megerősítésével kezdődött, hanem talán 3 évvel ezelőtt, amikor az akadémián voltak az első változások, akkor kezdtünk bele ebbe a, bár nem szeretem ezt a kifejezést, de talán projektnek is nevezhető történetbe, folyamatba. Ezzel kapcsolatosan akkor indultak el olyan események, olyan folyamatok, ami talán a mostani helyzethez vezetett. Ugye most, hogyha az akadémiát röviden be kéne mutatnom, akkor mindenképpen kiemelném azt, hogy államilag elismert akadémia lettünk. Ugye ez egy új keletű fogalom, mert tavaly december óta beszélhetünk erről a fogalomról, és arra büszke lehet a Vasas akadémiája, hogy tagjai vagyunk annak a 10 akadémiából álló névsornak, amelyben mi is elfoglalhattuk a helyünket, és amelyben a 4 budapesti akadémia is helyet kapott. Ez mindenképpen egyfajta presztízst jelent, de ezen belül is, presztízsen túl is úgy gondolom, hogy olyan hátteret biztosíthat a napi működésünkhöz, akár a biolabort, akár azokat a feltételeket említve, amelyek a napi működésünknek a minél professzionálisabb áttételét segíthetik elő, amit a hosszú távon is meghatározhatja majd azt, hogy minél színvonalasabban tudjuk az utánpótlást nevelni. A sportigazgató szerint nem a pillanatnyi eredmények a legfontosabbak, hanem az, hogy hány fiatalt nevelnek a felnőtt csapatba. A megkezdett munkát hosszú távon lehet igazán értékelni, de már most is akadnak olyan reménységek, akik az NB2-es gárdába kerülés küszöbén állnak, vagy át is lépték azt. Az idei év az elég pozitív, mint csapat, mind egyéni szempontból, bár a vírus, ugye azt tudjuk, hogy mindenkinek keresztbe tett. Örülök, hogy sikerült a felnőtt csapatban megragadnom, igyekszem ott bizonyítani, de emellett az U19-es korosztálynak is a csapattagja vagyok, és igyekszem itt is a legjobb formámat nyújtani. Azt gondolom, hogy a Vasas filozófiája az ugyanúgy megegyezik az U19 és a felnőtt csapatnál is. Amit itt tanultam még a régebbiekben, azt abszolút tudom hasznosítani a felnőtt korosztályban, bár ugye kicsit más a tempó, meg a fizikális része a dolgoknak. Ez nekem az egy nagyon nagy tapasztalat, hogy be tudtam mutatkozni a felnőtt csapatban, hiszen ez egy nagyon nagy mérföldkő, és nagyon köszönöm a bizalmat a Vasasnak. Ugye fizikálisan sokkal erősebb a felnőtt foci, illetve gondolkozásban, hogy előre kell gondolkozni, akár 2-3 ütemmel is, ez egy nagyon nagy különbség, illetve futómennyiségben is szerintem sokkal többet kell futni, és ez eléggé megterhelő, de igyekszem ebben is fejlődni. Minden esetre nem kell félteni az utánpótlás piramis csúcsán álló U19-es fiatalokat. Több olyan játékos van, aki szép karriert futhat be. Sztojka Dominik mindenféleképpen a jövő reménysége közé tartozhat, hogy az előbb nyilatkozó Kapornai Berc, illetve Farkas Botond is úgy gondolom, hogy nagyon szép jövő előtt állhat, de sorolhatnám, tehát akár egy Szilágyi Szabolcs nevét is megemlíthetném, illetve a kapuban egy Molnár Zsomba, Horváth Kornél, Redlin Kevin, tehát ők mind utánpótlás válogatott játékosok. Ők egy nagy lehetőség kapu előtt állnak, remélem, hogy élni tudnak ezzel a lehetőséggel. Szerencsére egy nagyon kis csapat jött össze. Tényleg mindenki minden edzésen oda teszi magát és fejlődni szeretne. Meccsen is ugyanez van, hogy mindenki az 1000%-ot oda teszi, és tényleg nyerni szeretnénk, ez a cél, hogy megnyerjük a bajnokságot.